Körülnézünk a hideg burkolatok világában, népszerűek az olasz stílusok mellett a spanyolok is, és egyre kedveltebbek a minimál, valamint a modern stílusú otthonok. Ebben a stúdióban olasz és spanyol hideg burkolatokat lehet választani különböző színekben és dizájnban. A nagyméretűek a népszerűek. Régóta foglalkozunk építőipari belső generál kivitelezéssel, fürdőszobákat újítunk föl, illetve komplett lakásfelújításokat végzünk, és egyszerűen csak megérett rá a cég, hogy kereskedelemmel is foglalkozzunk, és mivel hogy nekünk megvan a szakterületünk, így azt gondolom, hogy hitelesen tudunk forgalmazni a termékeket, amik trendik, minőségiek és jövőben mutatóak. Trend az épített zuhanykabin és a minimál modern stílusú otthonok kialakítása. Azt is meg tudjuk mondani, hogy milyen színű fuga illik hozzá, milyen technológiával kell azt telepíteni, azokat a burkolatokat. Ugyanis azt gondolom, hogy nagyon sok meglepetést, akár negatív meglepetést meg lehet azzal úszni, hogyha mi itt előre beszélünk azokról a technológiákról, ahogy burkolni kell majd azzal a méretű lappal. Sokan sajnos ezekkel nincsenek tisztában. A Csempe stúdiónk két kategóriára osztotta szét a kínálatát. Az egyik az egy olasz dizájnt képviselő kategória, és a másik az pedig egy spanyol burkolatokba álló kínálat. Nagyon sok színű a kínálatunk, tehát itt meg lehet találni a fényes, a matt és a selyemfényű padlólapokat is, illetve ezek mind gres lapok, ezt tudni kell, hogy kültérre, beltérre egyaránt alkalmazhatóak. Mi kizárólag 30x60-as mérettől felfelé értékesítünk egészen 90x90, illetve 60x120-as méret, tehát ami már nagynak számít. Leginkább ezek a burkolatok minimál, valamint modern stílusú otthonokba illenek, és ezek egyre inkább elterjednek a lakberendezési trendekben? Igen, illetve nagyon sokszor azt veszem észre, hogy már a vevők konkrét elképzeléssel jönnek, vannak belső építészek, látványtervek, próbálunk ahhoz igazodni, így nagyrészt ők határozzák meg, hogy mi az, ami trendi. Egyszerűen nem tud kimenni a divatból például a márvány minta, legyen sötét vagy világos, illetve most, ami bejött a divatba nagyon, az a matt szín, ez a minimál elegancia. Lehet kombinálni is a kettőt? Lehet, természetesen nagyon jól áll neki. Jellemző a spanyol márkára? Eljárás technológiájában kiemelkedően magas, illetve maga az anyagok felhasználása is nagyon egyedi. Van olyan lapunk, ami 97%-ban kvarc őrleményt tartalmaz. Ez a piacon egyedülálló. Azt kell még ezekről a lapokról tudni, hogy itt 25 000 tonnával préselik meg ezeket a lapokat, miatt még a kemencébe kerülnek, ahol egy fokozott kiégetési technológiát alkalmaznak, ami azt jelenti, hogy fokozatosan emelkedik a hő a kemencébe, ezáltal sokkal nagyobb lesz ugye az ellenálló képessége. Kiemelkedően magas a foltaszító és a hőálló képessége. Ezeket kimondottan kőfaragók munkálják meg. Mivel hogy ezek a lapok ilyen 3,5 méterszel 1,5 méteresek, gyakorlatilag bárhova lehet őket alkalmazni. Ezeknek a lapoknak ez a lényege, hogy nagy méretben kerülnek legyártásra, és ezáltal bárhová egyben hátfalként is fel tudjuk használni, illetve meg tudjuk munkálni munkalapokként. Mindig vannak új kollekcióink, amik most érkeznek be a piacon, nálunk már megvannak ehhez ugye a mintadarabok. Két kategóriát hoztak be, az egyik az a Le Chic, az egy teljesen francia designerek által alkotott, minimál stílusú, nagyon egyedi burkolatok. A másik termékünk az pedig a Petra Code, szinte követhetetlen a divatviláguk vagy a designer elképzelése. És én úgy gondolom, hogy ezért jön most például vissza divatba ezek a nagy méretű burkolólapok ismét, mert ezt abszolút a designerek határozzák meg. A spanyol dizájn burkolat egyre népszerűbb és egyre több otthonban megtalálható.